mondom, hogy két körben táncoltok, és mondom, hogy az első körben melyik rajtszámú párosok kerültek. 6 továbbjutó X-et kérnénk a zsűritől. Ez a 6 páros fog tovább jutni egyenesen az A döntőbe, a többiek pedig a B döntő részesei lesznek, jó? Akkor az első körbe kérném szépen a 43-as, 45-ös, 47-es, 49-es, 51-es és 75-ös rajtszámú párosokat. Remélem, hogy tudjátok nagyjából. Köszönöm, Tamás! Tehát 43, 45, 47, 49, 51 és 75. 54. Jó, és akkor csacsacsával álljatok be, csacsacsával kezdünk, és segítek beszámolással elkezdeni a táncokat, jó? Hiszen itt a legkisebb párosok 5 évesek is vannak, úgyhogy nagyon izgalmas verseny lesz. Mint kellene. 43, 45, azt látom, hogy megvan. 47-es. Forduljatok erre felém, jó? Hogy le tudjam ellenőrizni a rajtszámot. Nagyon jó, 47, 45, 51, 49, jó. A 44-es kerül pluszban. Ti a második körbe lettek, jó? Ezt? Akkor még egyszer álljuk a csapcságot. Most már jó lesz. átadjuk a helyet a második körnek, a 44-es rajtszámú párosnak, 46-os, 48-as, 50-es és 52-es párokat szólítom most. Ők is már